Sziasztok! Én Lóri barátja vagyok, és megmutatom, hogy kell GTA-zni. Ez egy Ford, nem tudom hányas autó, mindegy, az nem is számít. A barátommal, Lórival rengeteg videót tettünk föl, és ugye 733 követőnk van. És hogyha elérjük az 1000-et, akkor elmegyünk Horvátországba, hogyha elérjük, úgyhogy remélem elérjük, úgyhogy mindenki iratkozzon föl, meg lájkoljon. Elég unalmas most, próbálok embereket keresni, éppen megyek az úton vissza, hogy ott tudjak leütni embereket, mert igazából az a legjobb, hogyha le tudsz űzni embereket, főleg dagadt embereket. Múltkor ebből az autóból olyan dagadt embert szedtem ki, hogy alig tudtam, hogy bemegyek egy paprikás földre, szétszedem a paprikákat, nagyon fog örülni a gazda. Most kiszállok, hogy gyalog folytatom, mert jönnek a rendőrök. Kötök egy autót, remélem egy Ford Mustangot. Igazából tök mindegy milyen, csak legyen autó. Ha meghalok, akkor másról fogunk beszélni. Nem akarok meghalni, futkárosok az utcán, mint valami agyament hülye. Szó szerint, mint valami agyament hülye. Fús! A busznak a sávjába átmentem, gyönyörű vagyok. Szépen nézek ki. Y. Na, kiszedtem egy öreget a kocsiból, gyönyörű! Szép! Megyek, gyönyörű, az megyek a szembesávban, nem érdekel, most visszamegyek oda a dzsungelbe, ugyanazt az autót elkötöttem, amivel eddig mentem, ugyanaz a rendszámú, egy betű a más benne. Nem mondok neveket, hogy... nem mondok neveket. Ebben a csatornán még a mai napon fogunk csinálni egy FIFA 23, van egy videót, meg a Fortnite-ra egy videót, és azokat is lájkoljátok, mert mondtam, ha meg lesz az 1000 követő, akkor nagy buli lesz. Lehet, hogy elmegyünk valahova, a Horvátország még nem biztos. Megmutatom mindjárt, hogy kell leütni embereket, ha találok embert. Esküszöm, hogy leütöm. Csak a videókártyáért, meg amúgy is. Ott egy market. Ott volt egy motoros, ezt el kéne kötni. Jönnek a rendőrök, nem áll. Most hívja a mentőket, vagy kiket hív.